Sziasztok, ebben a videóban most elindítok egy videót, amiben meg fogom mutatni a sminki termékeimet, és ez nem férne egyben egy egész nagy videóba, mert nem látnék nekem olyan hosszú tartalmú videó, vagy hosszú idejű, és inkább kezdeném is, és nem fecselem a szót. Alapozókban nincsenek sokak, és elmondom, amit a véleményemetről, és hogy hogyan használnak, én hogyan használom őket, vagy pedig milyen, hogy fednek, vagy ilyesmi dolgokat. Akkor kezdeném egy lidővel, mert ezt nem tudom hasonlni, inkább ide soroltam. Egy Blush árnyalatban lévő, elkapott már, de Blush, az látszik. Tehát olyan csak egy Blush, de ez nem látszik sajnos. Na mindegy, ez egy Blush árnyalatban lévő pirosító. De pirosítókat nem szeretem, ezt is úgy kaptam, és inkább úgy gondolom, hogy felhasználom valamire, nem lehet olyan rossz dolog, és megtetszett. Akkor a következő legyen egy blusher árnyalatban, egy kicsit összefüggenek, H&M-es márkájú, mattító bőr. Hát nem mondom alapozónak, se púdernek. Alapozó púder és alapozó szélesség. Az volt a több púder, de akkor hívjuk púdernek. Akkor egy blusher árnyban lévő H&M-es púder. Látható itt. Nem hozza vissza sajnos a árnyalatot, és én is látszik a kezemem. Most nem fogok szarcsolni, mert ezért azért van ez a videó. Akkor a következő az egy Gabrini csoport, ami így néz ki. Ez inkább az alapozó, nem folyékony alapozó, hanem sima, ilyen adagolós. Ezt nagyon-nagyon szeretem, csak nekem túl sötét a bőröm, ez egy kicsit sötét. Nem túl, csak egy kicsit. Akkor következő az egy Gabrini, az is, ez korrektor, és én ezt nagyon szeretem. Ezt a szemem alá a karikákhoz, nem is látszik annyira a karikáim, és a pattanásom nem, mert én nagyon pattanásos bőr vagyok sajnos, és említeszes, mindenféle. Akkor a következő lesz egy ilyen, ez Dove kézkrémek néz ki, de hogyha belenézünk jobban, akkor ez egy alapozó. Ezt nem én csináltam, mielőtt valaki üzenne, vagy kérdezném, hogy én csináltam-e, nem. Csak ő avonós, kolatrendes volt, és én nyomtam ebbe a kis tartóba, mert nem szerettem volna abban nyomkodni. Akkor egy kolatrendes, nagyon avon függő vagyok. Nem is azért, mert jók a termékeik, nem azért, mert olcsó. Igazából nem is annyira olcsó, de nem az árai miatt, hanem mert jók a termékeik nekem. És a kollatrend ez egy ilyen kicsit gyerekes lehet, de szerintem nem az. Ez egy mattító púder, és egy ilyen kis korom volt hozzá. Jó. Akkor az alkozás, az nekem ennyi lenne. Nincsen sok alapozom, és most szeretnék beszélni fel. És jön a következő videóm, amit még eldöntök, hogy mi lesz. De ez is sminkes lesz. Úgyhogy köszönöm, hogy megnéztek, és nagyon, hogy tetszett, és tudtam ötleteket adni, mit vegyetek meg egyáltalán, vagy ilyesmi.